Hölgyek, urak, igazi örömjáték következik itt a City Skylines 2-ben, üdvözlet mindenkinek, ez az Andrew City Life szokásos hétfői tartalma, a City Skylines 2, ahol ismét visszatértünk Port Shadow városába. Itt fogom nektek megmutatni a japán épületeket, de nem csak a japán épületeket hoztam mára, hanem a játéknak egy december 10-i, 11-i, szóval múlt heti frissítése következtében új utakat, új parkolókat, valamint néhány mini parkot is kaptunk ajándékba, teljesen ingyen és bérmentve. Szóval tartsatok velem, és lássuk, hogy miben fejlődött a játék, mert elég sok mindenben egyébként. Itt vagyunk tehát Port Shadowban, ebben a 151 ezres városban, soha még ilyen nagy városom a City Skylines 2-ben nem volt. A City Skylines 1-ben persze kétszeres nagyságot, meg talán még a kétszeresnél is nagyobb nagyságot sikerült elérni, de akkor már nagyon beszaggatott a gép. Egyetlen egy problémánk van, hogy még mindig 248 ezres mínuszban vagyunk, de már ez sokkal jobb ahhoz képest, ami az előző résznek az elején, amikor az angol épületeket mutattam be volt, mert akkor $500,000 veszítettünk óránként, ami már elég brutális volt, hozzátéve, hogy annyi pénzünk van, mint a pejva, és ezt a veszteséget szerintem le is fogjuk dolgozni. Ahhoz képest is egyébként, amit a legutóbbi részben láttatok, változtattam egy-két dolgot, mielőtt fölépítenénk az új japán negyedet, illetve megmutatnám az új utakat és parkokat, nézzük gyorsan ezeket. A legfontosabb változás talán, hogy itt a villamosnak az útvonalát megosztottam, és ennek következtében már a 4-es és a 6-os különböző útvonalakon fog ide eljutni. Itt építettem egy teljesen új útszakaszt a 4-es villamosnak, mert egészen egyszerűen az, hogy ide 3 villamos is rá volt terhelve, az hihetetlen dugókat okozott. Ennek köszönhetően még sűrűbb lett a villamos hálózat, ami egyébként nem is tett rosszat a dolognak. Nézzük csak ide, mit lehet építeni. Itt vannak ilyen új típusú, kisebb parkok, és meg is nézünk mindjárt, mondjuk egy ilyet. Úgy rögtön kezdésként, ez az Urban Pocket Park. Mondjuk arra gondoltam, hogy a japán épületekkel kezdünk, de nem probléma. Jó lesz ez egyelőre nekünk így is, ez pont ide illeszkedett. Az látszik, hogy az egészségüggyel szerte a városban probléma van. Itt ugyanis lebontottam a nagy kórházat költség takarékossági szempontból, és fölépítettem ezt az új Modern Medical Clinic-et, amelynek jelen pillanatban mindegyik mentőautóját használják. Ugye összehasonlításul a kicsi klinikának 5 mentőautója van, a nagy kórháznak pedig 30. Tehát 6-szoros kapacitást tudna nyújtani, úgyhogy ennek következtében akkor most nézzünk egy olyan kisebb klinikát, amely esetleg ki tudja szolgálni ezeket az igényeket, de én úgy látom, hogy akármilyen épületről beszélünk, és kicsi klinika, az mind-mind csak 5 darab mentőautót tud nyújtani. Kórházat meg nem akarok építeni, úgyhogy akkor az lesz, hogy építünk még egy kicsi klinikát valahova. Egyedül a UK kicsi klinika az, amely 2 mentőautót kínál, hát az viszont már édes kevés, de az lehet, hogy bővíthető. Itt van probléma az egészségüggyel, úgyhogy akkor ide be lehet rakni mondjuk egy ilyen kisebb klinikát. Hova fog ez elférni? Mondjuk ide. És akkor ez még rögtön
bővíthető is, akár ágyakkal is, de nekünk nem az ágyak fognak kelleni. Mondjuk, hogyha ezzel kibővítem, akkor csak több ágyat fogok kapni, vagy több mentőautót is. Igazán jó lenne, hogyha számszakilag is föl lennének ezek tüntetve, hogy akkor ezzel mit várhatunk. Én úgy látom, hogy ezzel csak több ágyat fogunk kapni. Akkor ez egyelőre nem fog nekünk kelleni. Maradhat ez meg úgy, ahogyan volt, az utat visszaépítem, és akkor már is neki látunk az új japán épületek bemutatásának. Közben a mentőautók kirajzottak, hogyha szükség lesz még, akkor építünk még, illetve szerintem, hogyha már olyan 5 számjegyűre lement a veszteségünk, akkor majd következni fog egy kórház is. Annak érdekében, hogy minél hatékonyabb legyen a kiszolgálás. A másik dolog, amit itt megcsináltam, bár akkor még nem tudtam, hogy ilyen küldösszek utakat is fogunk kapni, mert lehet, hogy akkor ezt így alakítottam volna ki, de csináltam ide egy villanegyedet, ami egy igazán előkelő negyednek készül, innét szépen tudják bámulni a jelen pillanatban igencsak zimankós Port Shadow városát. És akkor nézzük a japán épületek helyét. A japán épületeknek a helyét azt itt jelöltem ki, na ilyet ne csináljatok. Ugye mindig mondtam azt, hogy kerüljük el a túl zsúfoltságot, hát ide nekem pont ezt sikerült megalkotni, úgyhogy ennek megfelelően ezeket most eltörlöm, és ide fog jönni az új japán típusú negyed, amely épületek egyébként szintén eléggé szép számmal vannak, már csak a csomagnak a méretéből adódóan is, hiszen 3,3 gigás csomagról van szó. Itt ezt így mind leromboltam, most ezek szegények hajléktalanok lettek, de akkor most nézzük a japán épületeket. A japán épület csomagban 3 típusú rezidentált kaptunk, a kertes házakat, a közepes házakat, illetve a mixed házakat, vagyis a vegyes házakat, vagy szolgáltatóházakat, és ami szintén jó, hogy kaptunk különböző üzleteket is, ami az eddigi csomagokra nem volt jellemző, úgyhogy ezeket rögtön le is teszem, meg is építem. És akkor mindjárt meglátjuk, hogy mi lesz belőle, hogyan fog kinézni. Itt közben ez is egy ilyen újdonság volt, beépítettem a 9-es villamosvonalat. Ez a 9-es villamosvonal innét indul a Woodside Station-től, és egészen keresztül menve a leendő új japán negyeden, valamint Florence-en, egészen Bradfordig tart. Ide kialakítottam az angol típusú lakótelep mellé egy 2-s villamos végállomást. Igazából ez úgy adódott, hogy egyszerre csak jött az ihlet, elkezdtem építkezni, és már nem sikerült fölvenni. Nem nyomtam be a felvétel, de többet nem követek el, ilyen hibát ígérem. Nos, amíg akkor a japán kereskedelmi épületek épülnek, nézzük meg ezeket a medium density housingokat. Alapvetően, és ezt mondták azok, akik készítették a japán csomagot, itt nem kell arra figyelni, hogy megfelelő távolság legyen a házak között, hanem nyugodtan lehet ezeket egybe, mondhatni ömlesztve építeni. Semmi probléma nem lesz ebből. Sőt, igazából a sűrű beépítettséggel fognak majd jól kinézni ezek az épületek. Csak hát baromi lassú a játék, ez kétségtelen. Ide még lerakok a japán medium density housingba, és ide pedig jöhetnek a kertes házak.
Alapvetően én egyébként úgy szeretem, hogyha a város organikus módon alakul ki, tehát pontról pontra, fokról fokra lehet kialakítani az egész várost. Például elkezdtem volna mondjuk ide építkezni, aztán rájöttem, hogy ez így nem jó, úgy kell, hogy szervesen betagozódjon a már meglevő épületekbe, itt a közöket pedig nyugodtan ki lehet tölteni ezzel a medium density housinggal, már amennyiben ez be fog épülni, lehet, hogy nem akar beépülni, de nem baj, akkor azon is lehet segíteni. Ide csinálunk egy ilyen sétányszerűséget, és ide pedig akkor jöhetnek a fák. Amely fákat most már le tudjuk rakni így sorba, mert hogy a Propline Tool-t azt berakták a játékba. Azt azonban el kell mondani erről a Propline Toolról, annak ellenére, hogy nagyon örülünk neki, hogy berakták a játékba, hogy kicsit lebutított változatban került be ahhoz képest, amit az eredeti Propline Toolnál megszokhattunk. Tehát például olyan szép sövénykerítéseket nem tudok húzni, mint amit régebben tudtam. Szoros, de nem túlságosan szoros módon lehet meghúzni a különböző fákat és bokrokat, viszont ennek is örülni kell, mert már ez is nagy dolog, hogy akkor nem kell letölteni a Propline Tool-t. Pontosabban le lehet, és valószínűleg már azóta frissítették is, hogy ne akadjon össze a játékkal, de nekem most ez is meg fog felelni, tehát így, hogyha megnézzük, akkor mondjuk ez a Cultivated Green Bash, ez maximum ilyen szorossággal tehető le. Így se néz ki rosszul, de azért sövényesen, ilyen sövénykerítés módjára nekem jobban tetszett. Viszont ezért nem fogom külön letölteni a Propline Tool-t. Megjelentek az első japán házak. Ezek tulajdonképpen olyanok, hogy szerintem szintén kombózhatók más típusú épületekkel is. Van valami fajta jellegzetessége, különösen, hogyha ezt a teraszos kialakítást nézzük, de alapvetően másfajta városokba is beilleszthetők. Ide még beépítkezek a japán negyeddel, próbálom úgy építeni, hogy vegyesen, tehát ide jöhetnek a kertesházak, ide pedig a medium density residentálak, ez itt egy kicsikét kilóg a sorból, úgyhogy ehelyett jó lenne, hogyha valami nagyobb volumenű épülne föl. Közben ugye már megépítettem az új utakat, amelyek rögtön parkolókat is fognak adni. Az az érzésem egyébként, hogy ennyi parkolót kaptunk, illetve hogy az utak is ilyen parkolósak lettek, hogy a jövőben ez a tendencia folytatódni fog, tehát egyre nagyobb jelentőség lesz a parkolóknak. Ide ki lehet próbálni pár apróbb japán mixed housingot. Én úgy látom egyébként, hogy különösen a rezidentálok szépen tagozódnak bele ebbe a városnegyedbe. Hát ezek a kereskedelmi negyedek úgy elmennek, de inkább kombóznám őket valamivel, mondjuk némi amerikai stílusú üzlettel. Közben itt van ez az iskola is, elég komoly iskola hiányunk van egyébként, már ami az általános iskolákat illeti. Itt kimélyítem a völgyet, mert ugye ide egy egész lakónegyedet lehetne beépíteni, de most jutott az eszembe, hogy mi lenne akkor, hogyha meghagynánk ezt így, ahogyan van, és akkor ide az új japán stílusú házakból építenék egy ilyen kis hegyi kertvárosi negyedet. Hogyan működne az? Természetesen ilyen apró utakkal, ugye elég sokfajta új utat kaptunk, persze ezek zömmel egyirányúak,
nem mondom, hogy mindegyik jól használható, de azért van amelyik, igen. Vannak ugye ezek a parkolós utak, vannak olyanok, amelyek szélesebbek, kevésbé szélesek. Mondjuk az nekem annyira nem tetszik, úgyhogy ezt nem fogom megépíteni, de nézzük akkor ezt a hegyi negyedet, hogyan fog kinézni. Hogyha hegyen építkezek, akkor mindig beszoktam lőni a kontúrvonalakat, mert jó lenne ezt úgy megépíteni, hogy a kontúrvonalaknak megfeleljünk. Úgy fog természetes hatást kelteni. Most akkor itt van egy kontúrvonal, és ennek mentén próbáljunk meg valahogyan ellavírozni. Megfelelve a domborzati viszonyoknak. Itt a másik. Ez nagyjából párhuzamos legyen az előzővel, már amennyire lehet görbék esetében párhuzamosságról beszélni, akkor inkább így mondom, hogy azonos görbületű legyen, és itt ezt az utat még ki lehet használni arra, hogy vezessen bennünket, legalább idáig, egyébként akár meg is lehetne törni az egészet, de most nem ez a célom. Még jöhet egy vezető út, és akkor nézzük meg, hogy hogyan tudunk beépítkezni a japán stílusú épületekkel. Ami nekem nagyon hiányzik egyébként, ez a felhős kitöltés, ez volt a CS1-ben, a CS2-ben úgy tűnik, hogy már elfelejtették, hogy ilyen is van. Én nem kizárólag japán épületeket építenék, hanem keverném őket az amerikai típusú épületekkel, valamint a Beaches and Properties házakkal is, és ebben természetesen még benne lehetnek a medium density housingok is. De akkor lehetőleg már úgy, hogy ezek egységesek. Nagyon-nagyon sok épület típus van már, hogyha minden region packet figyelembe veszünk, akkor csak Resident-ából 27 féle típus található. A többiből mondjuk jóval szerényebben áll rendelkezésre, de szerintem ez csak idő kérdése, hogy ezek is kibővüljenek. Ahhoz képest, hogy a rezidentálok tekintetében 6 féle épülettel indultunk, ez egészen jó eredménynek számít egy év alatt, és én még ezt nyugodtan kombózni fogom a low rent housingokkal is, végülis mi bajunk lehet ebből. Egy igazi jó kis vegyes negyedet fogok így lerakni, nem kizárólag japán épületekből, de hát ezt a vegyes építkezést tőlem már azért megszokhattátok. Úgyhogy jöhet ide tulajdonképpen mindenfajta épület, ami észak-amerikai, illetve ami japán. Az európai típusú épületek ebben a városban nem nagyon rúgnak labdába, arra ott van Flora és Eurográd, illetve majd az új brit típusú városnegyed, amelyet már csak a jövő naptári évben fogok elkezdeni, és amelynek a nevéről a közösségi oldalon tudtok szavazni. Köszönöm, hogyha szavaztok, illetve köszönöm, hogyha tetszik nektek az ilyen típusú tartalmak, hogy feliratkozást is dobtok a csatornára, hiszen itt heti rendszerességgel láthattok City Skylines tartalmakat, de nem csak City Skylines 2 tartalmakat kínálok, szerdán például egy nagyon új, izgalmas játékba fogunk kezdeni a szerdai szimulációk tekintetében. Hogy őszinte legyek, előtte ugye csináltam a Planet Coaster, de nem igazán tudott megfogni. Ennek is vegyes egyébként az értékelésre a Steamen. Én azt mondtam, hogy még kell ennek a Planet Coaster 2-nek is egy jó fél év, mire igazán jó játszható játék lesz, de sok minden részét túl bonyolítottnak éreztem,
Nem kell olyan fajta részletességgel szerintem, mint ahogyan ezt ők gondolták, de hát nyilván ízlések és pofonok, viszont ezért úgy döntöttem, hogy most akkor egy ideig kezdjünk egy új játékba. Nem ártana itt a busznak az útvonalát megváltoztatni. És akkor itt, hogyha beépítek 2 megállópárt, itt úgyse nagyon állt meg a busz, akkor ide ezt át lehet húzni. Egyszer, meg még egyszer. És akkor legalább érdemben van valami közlekedés. Mondjuk most újabban csinálja ezeket a hülyességeket, hogy nem annyira tudja kijelölni elsőre az útvonalat, de ezt is meg fogjuk oldani. És folytatódhat tovább ez a kombózás. Ide mondjuk középre még elfért volna egy út. Ha túlságosan szoros lesz a beépítés, akkor majd úgyis ledózerolom. Nézzünk egy-két új parkolót. Most már parkolóból is annyi van, mint égen a csillag. Ez szám szerint 23, és az automatic parking az miért nincsen kifejlesztve? Hát pedig ez ki van fejlesztve, csak valami miatt nem épül meg. Ja, azért, mert hogy ebből csak egyet lehet, ezt nem tudtam, tehát ebből csak egyetlen egyet tudunk építeni, viszont vannak itt másfajta parkolók is. Most szerintem valami kisebbet választanék az újak közül. De mindegyik túl nagy. Ide mindenképpen. Itt viszont van ez a Small Single Row Parking lot, ez egy új, nagyon kis egyszerű parkoló. Ez még egészen biztos, hogy itt valahogyan le kell védeni. Ó, ez viszont egészen sűrűn épül be, ilyen sövénykerítésesen, na ez tetszik. Ami nem tetszett ezzel kapcsolatosan, az az, hogy sajnos a kerítéseket még nem lehet ilyen kerítés módjára húzni, tehát ugye vannak a játékban kerítések, például mondjuk ez is egy kerítés lenne, vagy mondjuk akár ez egy fal, és ha ezt megpróbálom húzni, akkor csak így tudom húzni. Tehát ennek olyan nagyon sok értelme így nincsen, de remélhetőleg ezt jelzik a készítőknek, és akkor majd ezzel kapcsolatosan is kapunk egy újabb patchet, ami a patchnek a patche lesz. Tulajdonképpen építsük még be ezt a kis vegyes részt. Általában az a tapasztalatom, hogy 2, maximum 3 stílus érdemes keverni, többet már nem nagyon. Most arra gondoltam, hogy ezt lehet is tovább vezetni, de úgy, hogy minél kevesebb vezéráldozattal járjon ez. És egészen ideig a Glade Hillig el tudom vinni az utat. Mondjuk ez így itt jó lehet. Szerintem itt még egy kisebb fajta hidat is megengedek, hogy a gyalogutat ne kelljen lerombolni. És így is meg is vagyunk. Nézzünk ide vissza, hogy itt még lehet-e valamit építeni. Ugye vannak ezek az új cul-de-sac típusú, nem igazából körforgalmak, hanem ezek a tulajdonképpen amerikai városokban használatos cul-de-sacnek nevezik, ilyen vak körforgalmak, amúgy tovább lehetne építeni, de nem az a lényege, hanem az, hogy egyfajta természetes véget adjon ennek az útnak. Ide most irodát építenék leginkább, mert arra úgyis igény van, plusz az irodából akkor bevételünk is lesz majd.
Így akkor elegánsabban meg lehet csinálni az útnak a végét, mint hogyha egyszerre csak vakon végződne valahol. És ezeket teljesen új elemként rakták be a játékba. Abszolút használhatók is. És akkor a teljesség igényével, tehát ami újdonság jött a frissítéssel, amit mindenki ingyen megkapott, az új típusú utak, ezek nagyobb részben parkolós utak, tehát olyanok, ahol lehet parkolni. Én nem tudom, például ezt a típusú utat, hát annyira nem szívesen használnám, mert igaz, hogy ad hozzá parkolókat az úthoz, de ugyanakkor le is csökkenti magát az utat, tehát így legfeljebb mondjuk ilyen helyen, de ezek szerintem annyira nem néznek ki jól. Tehát ezt még ki kell találni, hogy hogyan használjam. Ez tetszik, de ez meg ugye egyirányú, ami egyirányosítja az utat, és tesz bele parkolókat, vagy 90 fokos parkolókat, vagy 45 fokban elforduló parkolókat, mind a kettőt lehet építeni, de közben már ez egészen szépen kialakult. Hát ezek az ilyen barakszerű, dobozszerű házak nekem nem annyira tetszenek, de nyilván ez is elfér egynek, ráadásul parkolót is ad. És akkor amit még kaptunk, azok különböző újabb típusú parkolók, például ezek a napelemes borítású parkolók is most már itt találhatóak. Ezeket is le lehet rakni, jól lehet használni, igazából ki kell tapasztalni. Tehát azt mondtam, hogy ez most kb. Egy ilyen téli szüneti ajándéknak is megfeleltethető, hogy ezeket az épületeket megkaptuk, mert hogy elég sok újdonság van benne, és ez nyilván idő majd, míg az ember rájön, hogy hol használhatóak ezek jól. Nézzünk egy pár japán mixed housingot is, már most a nagyobb típusúak közül. Egyébként a japán épületekre általában véve jellemző az, hogy nem a 6x6-os épületekről beszélhetünk, a legnagyobb talán 4x4-es, vagy mondjuk mint itt lehet látni 5x3-as, de ezek nem a nagy típusú épületek, hanem inkább a kicsi épületek és a kiskereskedelmet célozták meg. Hú, ez így elég merészre sikerült, de tulajdonképpen tetszik. Viszont akkor bővítsük ki már itt az útnak a további részét is. Mi van itt? Ja, egy krematórium, ráadásul egy olyan krematórium, amit a kutya nem használ. Jó, akkor ennek itt kasza. Úgyis le kell faragni a veszteségeinket. És akkor lehet, hogy rögtön ide már úgy építeném, hogy beépíteném a különböző parkolókat. Nézzük csak meg ezt a kétoldali parkolót, hogyan fog ez kinézni. Ide már nem kell, mert itt már nagyon hülyén néz ki. Hát nem vagyok kibékülve ezzel valami miatt, de lehet, hogy azért nem, mert hogy ez a kétoldali parkoló, ez számomra szokatlan, hogyha csak Budapestre gondolok. De majd egy idő után úgyis megszokom. Megszoksz vagy megszöksz, szoktam mondani. A börtönben is elég kevesen vannak, és 300 000-be kerül a fenntartása. Mi lenne akkor, hogyha azt mondanám, hogy ennek a börtönnek kasza, és a Modern Police Station az amúgy is adni fog nekem egy kisebb kapacitású börtönt, amely így bőven elegendő lesz arra, hogy a rabosítási igényeket is kiszolgálja. Itt található ez a Small Jail, amit ráadásul többször is meg lehet építeni,
Tehát így már a 290 000 helyett 84 000 csak a fenntartási költség, úgyhogy most így próbálok spórolni. Pénzben persze elég jól állok, de feltett szándékom az, hogy legalább már nullszaldósra kihozom a költségvetést. Nézzük meg, mi történik, hogyha kombózom a japán épületeket és az amerikai típusú épületeket. Most itt elsősorban ugye a medium rezidentálokra gondolok, és ugye kaptunk ilyen mini parkokat is. Ezek a mini parkok nagyon érdekesek, mert ilyen egyszer egyes, illetve kétszer kettes. Én leginkább eddig a kétszer ketteset használtam, de az sem mindenhová építhető be. Úgyhogy akkor most nézzünk, ez például egy egyszer kettes kicsi épület, az eső ellen is jól véd. Ugye a City Skylines 2-nek, de még inkább a City Skylines 1-nek az egy nagy problémája volt, hogy a parkok nagyon nagyra sikerültek, úgyhogy akkor ez ennek ellensúlyozása képpen született meg. Úgy gondolom, hogy akkor legyenek ilyen kisebb terek is, amiket be lehet építeni. Igazából sok vizet nem zavarnak, tehát nagyon kicsi a lakosságra gyakorolt hatásuk, ám de jól néznek ki. Úgyhogy ebből a szempontból mindenképpen megéri őket kipróbálni. De ilyen kis tereket magunk is tudunk egyébként csinálni, csak hát időigényesebb. Igen, mert egyetlen egy ilyen outdoor recreation plus-t ad összehasonlításul, hogy ezek a minik adnak egyet, a smallok azok kettőt, és a lágyok azok ötöt, mondjuk mindegyikre ráférne a karbantartás is, úgyhogy akkor egy ilyen Park Maintenance depót ide teljes tisztelettel még lepakolunk. Mintha egyébként ez is megújult volna. Az egyik legnagyobb dolog ugye az, hogy a buszgarázs megújult. Most mindjárt mutatom is, hogy milyen a mi új buszgarázsunk. Tehát kapott egy külső részt a buszgarázs, és ide tudnak beparkolni a buszok. Itt most annyira ez nem látszik, mert most éppen mindegyik szolgálatban van. Egyébként mostantól kezdve itt kint is fognak parkolni a buszok. Úgy tűnik, hogy akkor ez a park fenntartó épületre is érvényes, hogy a macilaci autók azok most már kint parkolnak, tehát ez is kapott egy külső részt, ami által sokkal jobban néz ki, valamint van nekünk új típusú kicsi taxi állomásunk, ide le is lehet rakni. Ez egy ilyen nagyon pici, összesen 8 darab taxit tud kiszolgálni, de majd ez bővíthető, mindjárt meg is látjuk, hogy kell ezt bővíteni. Hogyha mind a 8-at kiküldik, akkor szerintem egészen biztos, hogy jöhet a bővítés. És egyszer lehet kibővíteni 8-ról 12-re. Sikeresen szélnek eresztették a bűnözőket, és azóta sem gyűjtöttek be újabbakat. Nem is nagyon használják ezt a rendőrséget, de ami késik, nem múlik. Na! Azt mondom, hogy egyébként ez így szerintem tök jó. Kifejezetten tetszik, ahogy a japán és az amerikai épületek kombózódnak, mert az amerikai épület egy sötétebb, barnásabb színvilágot, a japán épület pedig egy fehérebb színvilággal rendelkezik, és akkor így a kettő az tulajdonképpen kiegészíti egymást, de ide még nyugodtan lehet sorházakat is rakni, sőt, lehet, hogy leszek olyan merész, hogy még megpróbálom ide a mixed housingot is.
Ez már nagyon jó egyébként, hogy ennyi fajta épület közül lehet választani. Szerintem egy hihetetlen inspirációt és egyben kedvet tud adni az embernek a városépítéshez. Továbbá tényleg most már ott vagyunk, hogy lehet nagyon változatos városokat építeni, de hát ugye, mint ahogyan mondtam, csak ésszel kell építkezni, ami azt jelenti, hogy mondjuk nem kell mindent mindennel összevegyíteni. Tehát nem raknám még ide rögtön a németet, a franciát, az angolt, mert az körülbelül olyan, mint amikor valaki mindent összeönt a főzéskor, és akkor abból lesz a moslék. Azt tulajdonképpen úgy nevezik, Exem is úgy szokta nevezni. Mondjuk ő alapból nem szereti, hogyha az édes és a sós keveredik, tehát a rántott camembert áfonya mártással az még rendben van, de minden más édes és sós keverése már a moslék kategóriába tartozik. Én azért nem vagyok ennyire elvágólagos ebben a kérdésben. Nekem tetszik ez a merész kereszteződés, de a zebrákat azért szedegessük le. És hát ez szerintem a városnak inkább egy ilyen kevésbé szeretem része. Úgyhogy ide bátran jöhetnek ezek a nagy bitang low-rent housingok. Mondjuk úgy 2, aztán meg majd úgy is kialakul, hogy mit lehet még majd ide építeni. Elég kevesen használják ezt a parkolót, viszont persze azért, mert ide is parkolhatnak, de mindjárt kitiltalak titeket innét a francba. És akkor mindjárt lesz ok arra, hogy használjátok. Ja, és még el nem felejtem, ugye megkaptuk azt a lehetőséget is, hogy az utak szélén fákat építsünk. Most ez hát működik tulajdonképpen, de azért nem kell tőle csodát várni. Például azt nem lehet állítani, hogy milyen szélességgel rakjuk le ezeket a fákat, hanem csak le tudjuk őket pakolni, de már ez is nagyon jó, mert ezzel azért lehet az utakat is változatosabbá, színesebbé tenni. Nézzünk rá az általános iskolára, mi a helyzet. Tulajdonképpen csak az általános iskolát kell nézni most, hogyha az oktatást nézzük, mert minden máshol jól vagyunk a kapacitás szempontjából, de az ált sulinál ott nagyon nem. 34 000-en szeretnének általános iskolába menni, és 10 000 férőhely hiányunk van, úgyhogy ezzel valamit nagyon gyorsan kezdeni kell, méghozzá a nagyobb kapacitású általános iskolákat részesíteném előnybe. Ez az Urban Elementary School, ez nagyon jól néz ki. Ide már leraktam egyet, de ez is megtelt, úgyhogy most szerintem a városnak teljesen másik részén fogok építkezni, és megnézzük, hogy hol lenne rá igény, bár nagyon nem látok hiányt ennek ellenére sem. Megnézzük, hogy hol nincsen még általános iskola, viszont itt a Prospect Seaportnál itt nincsen. Itt van egy ilyen hatalmas nagy parkoló, ezt mindjárt kiváltjuk valamivel, ez 135-ös, és ennek helyére beépülhet az általános iskola. 135-ös parkoló, ami egyébként szerintem probléma még mindig, hogy nem jelzi ki a játék azt, hogy mekkora kapacitásra számíthatunk. Ide viszont jöhet egy ilyen multilevel parking, ez helyből már 220-as, és ez majd bővíthető. Most ennek persze nem örülnek, de az általános iskolának meg valamira fogtok örülni, vagy nem. Viszont ki is lehet ezt bővíteni, és mindjárt 1700 fővel rendelkezünk, itt pedig meg lehet csinálni az utakat. Ez a Prospect Seaport egy ilyen klasszikus, régies, majdhogy nem azt mondom, hogy szovjet stílusú lakónegyed.
Apropó, ha már a szovjet stílusnál tartunk, akkor már bejelentették a következő region packet is, amely végre a kelet-európai region pack lesz. Hát szerintem ezt várjuk a legtöbben, viszont ennek a megjelenési időpontjára még várnunk kell, mert január 27-én, tehát január végén fog megjelenni, illetve elérhetővé válni a közép-európai region pack. Ebből én azt gondolom egyébként, hogy addig is fogunk valamilyen hírt kapni a következő fizetős DLC-kről, hiszen a Colossal Ordersék azt vállalták, hogy 3 további fizetős DLC-t dobnak majd piacra még 2025 első negyedévében. Itt szenvedek egy kicsit az úttal, de most már mindjárt meg lesz. Na, így, nem jó, de nem is tragikus. És amely fizetős kiegészítők egyébként ingyenesen elérhetőek lesznek azoknak, akik az Ultimate Edition-t megvásárolták. Úgyhogy ez mindenképpen egy olyan dolog, ami jó hír, és mondom, én azt gondolom, hogy abból következően, hogy ennyire késői időpontot választottak az 5. Region Pack megjelenésére, és még van ezek után 3 darab Region Pack, a kínai, az észak-amerikai keleti parti, illetve az észak-amerikai nyugati parti, nem feltétlenül ebben a sorrendben. Nem lennék meglepődve, hogyha utoljára a kínai típusú épületcsomag jelenne meg. Ezért aztán úgy gondolom, hogy mivel ennyire elhúzzák a Region Pack-eket, hogy akkor addig előbb még hírt kapunk az egyéb fizetős tartalmakról is. Hát így legyen, és ugye utána pedig már ezerrel készülünk az City Skylines 2 első igazán nagy DLC-jére, ami feltehetően nyáron fog megjelenni, ez pedig nem más, mint a Bridges and Ports, amely teljesen újfajta játékmechanikát ígér, már ami a különböző tengerészeti épületeket, kikötőket illeti, és mivel az most önállóan 20 euróért kapható, én úgy gondolom, hogy azt egy nagy durranásnak szánják. Ide is be lehet építeni még házakat, végülis ez ilyen kis holttér volt eddig. Ide a lakótelep mögé viszont, hogy ne nyomjam agyon a környezetet, már csak az egyszerűbb épületek fognak jönni, pontosabban a kisebbek. Hát mondjuk akár ide is jöhetnének japán épületek, ha már úgyis ebben a nagy japán mániában vagyunk, akkor miért is ne? És akkor most megpróbálom azt, hogy mivel a brit épületek is jelen vannak a városban, hogy akkor brit medium density rezidentálokkal kombózom. A brit meg az amerikai stílus azért olyan nagyon messze nincsen egymástól, tehát akkor így próbáljunk meg erről gondolkodni. Még akár egy ilyen mixed housing is jöhet, bár a mixed housingok én úgy láttam, hogy leginkább a kereskedelmi épületekhez hasonlítanak a japán fronton. High density housingot egyelőre nem alkalmaznék, viszont az amerikai típusú sorházakat igen, mert hogy szeretnék ezzel kapcsolatosan egy új signature buildinget kioldani. Az lenne az igazi egyébként, most így jutott eszembe, hogy egyenként szenvedek ezzel az építkezéssel, hogyha lehetne kombózva is lerakni, tehát hogyha mondjuk én 2 is ki tudnék jelölni egyszerre, és akkor vegyesen építené meg rögtön a játék úgy, ahogyan ő azt gondolja.
Aztán lehet, hogy az első ilyen beépítés után már azt mondanám, hogy inkább ne építs meg úgy, ahogyan gondolod, hanem úgy legyen, ahogyan én gondolom. Azt látom egyébként, hogy ami igazán egyedi a japán épületekben, azok a low density rezidentálok, azok, amik inkább elütnek, kevésbé építhetőek be a városi környezetbe, vagyis kevésbé kombózhatók más épületekkel. Ide pedig, mivel ez alapvetően inkább ilyen szegényebb negyednek számít, jöhetnek még a low rent housingok is. Illetve itt a vasút felett pedig bátran lehet még hidakat is létrehozni. Beépült egy 6-os szélességű ház is. Nem is gondoltam volna, hogy ilyet is tud. Ugye most rengeteg épület jött be újonnan, úgyhogy ez nyilván mindenkinek idő lesz, mire fölfedezi ezeknek a szépségeit. Azt látom, hogy itt egyébként már annyira jól fogunk állni a házak és a forgalom tekintetében, hogy ide jöhet be egy új villamos megálló. Ugye a 7-es villamos, amely indul a kikötőtől, és végig megy a Prospect Seaporton, majd bemegy a föld alá, és itt hát szerintem nem sokszor sikerült nekem föld alatti villamos megállót építeni, de itt azt hiszem, hogy pont ez használható, hogy itt a hegy gyomrában áll meg, és akkor itt megoldottam valahol, igen pontosan itt, hogy le tudjanak menni az emberkék. Mondjuk az jó lenne, hogyha előbb-utóbb ez a föld alatti villamos dolog is meg lenne oldva, és aztán ugye megy tovább Bradfordra. Itt van a Glasgowville, ez a brit negyed, amit újonnan építettem meg, és láthatóan már is bajban van a hotel. Nem baj, ezen lehet segíteni. Például ilyen medium density housingokkal, hogy legyen forgalom. Ugye most már akkora a város, hogy néha már én is eltévedek benne. És hát itt úgy tűnik, hogy már nem nagyon használják ezt a cuccost, mert ez a végállomása, és tovább már nem megy, pedig egyébként még mehetne, akár egy nagy kört is leírhatna, de azt most még nem akarnám, viszont ide majd még ki lehet terjeszteni neki egy megállóját. Itt pedig mellette a C-metró vonal és a C-nek a dipója. Ja, közben ezt is átépítettem, úgy itt a Space Centernél, ami az űrközpontot jelenti. Ide, ennek a környékére nem igazán szeretnék semmit, ha megjelenne esetleg egy olyan kiegészítő, amely high-tech industry tartalmaz, akkor ide a környékre high-tech industry, illetve esetleg majd modern irodákat. De hát ezt még nem tudjuk, hogy milyen kiegészítők fognak megjelenni. Nyilván azért a készítők a hiánypótlást tartják szem előtt, hogy egyrésztről azon igényeinket elégítsék ki, amelyek a Region Pack által kielégítetlenek maradtak, hogy így mondjam. Ugye a Region Pack épületeiről azért azt nem árt tudni, most már a fele lement az épületeknek, hogy nem kifejezetten a modern stílust viszik. Tehát a francia típusú épületek az a 19. század második fele, de mindenképpen újkori ihletésű, a német típusú épületek is inkább az 1900-as évek első fele, az angol típusú épületek, hát azok gyakorlatilag kortalanok, de ezeket ilyen 1950-60-as, 70-es évek épületeinek gondolom.
és akkor a japán épületek, amiben a legkevésbé vagyok képben, de ezek sem néznek ki olyan nagyon moderneknek, közben pedig itt már vissza is lehet nézni, hogy mit sikerült alkotni, és azt mondom, hogy egyébként nem is rosszul kombózódnak az angol épületekkel sem, de azért szerintem sokkal jobban néz ki, hogyha ezt a japán stílust amerikaival vegyítjük. Szóval az a lényeg, hogy ezek az épületek, vagy akár hogyha ezekre is ránézünk, nem kifejezetten a modern vonalat fogják vinni, és ennek következtében volt az, hogy a fizetős kiegészítők, a Modern Architecture és az Urban Promenade viszont inkább modern stílusú épületeket hoznak be ebbe a képbe. Mind a kettőnek vegyes az értékelése, aminek az az oka, hogy igazából a Modern Architecture csak kiszolgáló épületeket tartalmaz, abból egyébként szép nagy változatosságot ad, hiszen 21 darab ilyen épületet kaphatunk, az Urban Promenades pedig csak egy típusú, ugye ezt a Mixed Residential épületet tartalmazza, bár az is igaz, hogy abból rögtön 60 féle épületet kaphatunk készhez, tehát ennek megfelelően ezt is lehet majd vizsgálni, illetve ezt is lehet majd próbálgatni, hogy milyen típusú épületek lesznek ebből. Ez például itt azt hiszem, hogy egy angol típusú épület, kicsit rendszeridegen, de most már maradjon. Tehát ennek megfelelően a fizetős kiegészítők is próbálják a modern vonalat vinni, éppen ezért azt gondolom, hogy a későbbiekben majd számíthatunk még újabb modern épületekre. Ó! Hát ez egy elég brutális nagy tornádó, ugye be vannak kapcsolva a katasztrófák, ez látszik is. Szépen érte a főiskolát is, bár talán nem annyira durván. Itt viszont a SwitchCon most eléggé megrángatta. És akkor úgy tűnik, hogy ez már teljesen végig is fog söpörni. Itt a városnak a külső részén, remélhetőleg csak a külső részén. Akkor nézzük, hogy mindent megmutattam-e. Tehát vannak új típusú parkolók, nyilván nem építettem meg belőle mindegyiket, de majd a későbbi City Skylines részekben ezt úgy is fogjátok látni. Még azért megnézem, hogy hol van parkoló hiány, és akkor oda beépítkezek, például mondjuk itt ez a napelemes fedett parkoló, még ide egyébként jól is néz ki, akkor ugye vannak közepes parkolók, illetve a parkolóház, szerintem talán azok, amik a legjobban néznek ki. Ebből van kicsi és nagy is, a nagyot azt már mutattam. Most még ide lerakom a kicsit, és ez nem is bővíthető. Ez egy ilyen kicsi parkolóház, amely 2 szintes. Na, ez már nagyon úgy néz ki, mint amit Helsinkiben láttam egyébként. Ott vannak ilyen 2 szintes parkolóházak, hogy van egy alsó része is, illetve van neki egy emeletes felső része is. Bizonyára egyébként ez más városokban is előfordul, de én ezt most először Helsinkiben láttam a nyáron, és ott egészen nagy számban voltak ezek jelen. Nézzük, hova kellenek még parkolók. Itt a Crescent Yards-ba már építettem. Igazából nyilván mindenhova jöhet.
ennek a negyednek még nevet sem adtam, egyébként ez a Woodside Beachhez tartozik. Úgyhogy ezt itt ki is bővítem, amennyire tudom. Közben szerencsére ez a Randa Tornado is elvonul. Ez az Old Yard Side, ugye közben irodai negyeddé alakult át. Igazából lehet megpróbálnék ide egy High Density Office-t is, és akkor ide is jöhet egy parkoló. Milyenek vannak? Többféle is, ez a multi-level parking, szerintem ez néz ki a legjobban. Hát a gravel parking az talán nem annyira néz neki ide jól, mert ez tulajdonképpen egy ilyen murvás parkoló, de akkor lerakok belőle kettőt, hogy ezt is megmutassam. Ezt nem is igazán irodanegyedekhez, inkább ilyen tengerparti részekhez gondolnám jobbnak. Na, ez így látom, hogy már nem a legjobban fog beépülni, de majd kiderül úgy is. Rombolni azt még mindig lehet. Próbáljuk meg most ezeket a High Density Office-okat nyomatni, egészen egyszerűen azért, hogy lejjebb tudjuk faragni a veszteségünket. Atya úristen, ez ennyire bedugult? Mi van itt, gyerekek? Ja nem, ezek csak a megállók, de nem, ezek a buszok. Hát itt vannak egymás mögött. A térkép szerint. De egyébként meg nem így néz ki a dolog. Na ez melyik? Ez a 107-es busz, mennyien használják? 107-es, 435-en, az eléggé jóféle. Amit nagyon nem használnak, az a 104-es, illetve a 101-es. Ezeknek akkor lehet, hogy kassa lesz. Megnézem a 104-esnek az útvonalát, hogy hogyan néz ki. Pedig elvileg ugye Stonehill Stationről jön, és New Downtownig megy. Na, hol vagy, kis barátom? Itt van a vége, méghozzá itt ráköt egy hurkot erre a New Downtowni részre. A helyzet azonban az, hogy mivel változott a forgalom, ezt ki lehet terjeszteni, méghozzá szerintem egészen idáig az új negyedig. És akkor majd találunk neki valami értelmes végállomást. Sőt, egyébként most látom, hogy akár a Prospect Seaportba is bemehet, mert ez egy nagy kapacitású valami, amire itt számíthatunk. És akkor egészen idáig mehet. Van ugye ez a Small Bus Station, amit meg lehet építeni, hát mondjuk így ide. És akkor megfogom, megkeresem a New Downtownnál, lesz ez a 104-es, megfogom, és megpróbálom kihúzni. Mondom, megpróbálom kihúzni. Egyszer gyere ide a busz végállomásra. Egyébként baromi hülyén fog ide jönni, de ez nem baj. Mert utána majd ezen még mondom, mindig lehetne változtatni, hogyha akarnál. Jó. Megvárjuk, hogy ez üljön. A buszvonalaknak a megtervezésre az finoman sincsen a helyzet magaslatán. Mert én ugyan kihúzom ide,
De hogy fog ez itt megmaradni, az már egy jobb kérdés. Igen, ugyanaz a probléma van kb. Mint a CS1-ben, hogyha már túl sok vonal van, akkor duplikálódik, egymással összeakad és így tovább, de most legalább ez már itt úgy látom, hogy jó, mert csak szimpla. És még itt kéne, hogy ez szimplán meglegyen. Most azt nézem egyébként, hogy nem lehetne ilyen nagyobb bus station-t építeni, de nem lehet, mert ez a local bus station az a baj, amit a modern architecture-rel kaptuk, hogy nagyon nagy. Ez a small bus station, ez viszont nekem egy kedvencem, ez annyira kis kompakt és annyira jól néz ki, hogy ezt tényleg nagyon jól eltalálták. Jó, idáig már meg vagyunk, és akkor lehetne itt kibővíteni, viszont valahol ugye még le is kéne jutni a hegyről, és itt nincsen út ahonnét le lehetne jutni, de ezzel mindjárt segíteni fogunk. Beépítek ide egy hidat. Mondjuk így, hogy ne legyen egymáshoz túlságosan közel a két híd. Mondjuk így ide. És akkor ez így fog tudni lejönni. És most már, hogyha kihúzom idáig, akkor elvileg jól kell, hogy működjön. Az elvileg az persze csak egy dolog. Kíváncsi vagyok, hogy ténylegesen oda is fog-e találni magától. Azt látom, hogy ez már nem tökéletes, mert hogy itt visszafele is kéne valamit alkotni. Ideig jó, ideig tök jó. Ezt berakom ide. És akkor itt ezt visszahúznám. Mert te így most retek hülyén vagy. Úristen! Ó, hát ez... Ez így nagyon hülyén van. Na megállj, akkor kitolok veled. Időlegesen megszakítjuk a dolgot. Most visszaépítjük. És akkor most már jól megy. Úgy nagyjából. Igen, pont ez lenne a cél. Meg az lenne a cél, hogy akkor itt a Cargo City-t is tárd föl, már légy szíves, hogyha itt vagy. De most ez a hülye, ez megint visszaállt. Hát ezt nem hiszem el. Na jó. Akkor most jött el az, hogy úgy ahogy van, az egészet fogom, megszüntetem, és akkor újra beparaméterezem, és tehetsz egy akkora szívességet, hogy a faladja a másikat. Hihetetlen, tehát azért ezt jó lenne, hogyha normálisan meg tudnák oldani. Köszi. Jó. És akkor most végig gondolom ebbe a pókhálóba, hogy hogyan tudunk majd érvényesülni. Mondjuk itt helyből én is rosszul építettem meg a megállót, de ezt mindjárt ki fogom javítani. És akkor így jön, hogy Seaport Quarter Cargo City, itt fölmegy a Prospect Seaportra, és akkor arra gondoltam, hogy igen, itt át fog tudni menni,
Tehát akkor itt is lehet neki egy megálló párja. Igen, itt ezt eléggé érdekesen sikerült megépíteni. Hát nem olyan rosszul, mert egyébként el tud menni a különböző utakon a busz, csak nem annyira könnyen. Jó, föltárja ezt az új japán-brit koprodukciót, utána megáll itt a CIA előtt, ugye, ez tulajdonképpen ez a Central Agency, és akkor jön tovább errefele. Itt biztosít egy lehetőséget, egy átszállási lehetőséget a metróra. Közben már minden más buszvonalat is bekapcsoltam, és akkor azt mondtuk, hogy New Downtownon keresztül megy. Ugye az a jó dolog, hogy itt el fogunk tudni menni, illetve itt már pontosan látszik, hogy milyen irányba kell vezetni. Oké, akkor következzék a buszvonalnak, az új 104-es buszvonalnak a kijelölése. Nos, nem mondom, hogy tökéletes a vonal, ráadásul még több helyen meg is kell építeni a megállókat, illetve be kell azokat húzni a megfelelő helyre, de legalább akkor most már van nekünk egy ilyen szép hosszú új buszvonalunk, amely a 104-es névre hallgat, és akkor ez egészen a Seaporttól a Stonehillig közlekedik, méghozzá a New Downtownon keresztül, illetve az új városnegyeden keresztül, aminek egyelőre még nem adtam nevet, de ami késik, az nem múlik. Ami még gyengébben teljesít, az a 101-es busz, ezt még mindenképpen meg akarom nézni. Hogy ezzel is rendben legyünk, hogy van ennek az útvonala. A 101-es indul a központi buszpályaudvarról, végig megy nagyobb részt metróval és villamossal kiszolgált területeken, és utána pedig itt gyakorlatilag vakon végződik ennél a résznél. Ez szerintem úgy, ahogyan van, megszüntethető, tehát ezzel nem lesz nekünk egy nagy veszteségünk, hogyha megszüntetjük, vagy esetleg ki lehetne terjeszteni, de nem nagyon látom egyelőre értelmét, hogy föntartsuk. 2%-os a kihasználtsága. Most egyelőre annyit csinálok, hogy akkor kevesebb
buszt fogok oda vezényelni, mondjuk így nagyjából lefelezzük a busz kapacitást, aztán pedig majd meglátjuk. Amit viszont mindenképpen szerettem volna, hogy van nekem itt egy 9-es villamosom, amelyet már úgy építettem meg, hogy legyen kapcsolata a vasúttal, de ide a vasútállomást még nem építettem be. Ugye itt is közlekedik a vasút, nem csak a tehervonat, hanem a személyvonat is, úgyhogy ide most akkor beépítjük a vasútállomást, és itt már a megálló az megvan, tehát akkor már csak a kapcsolatot kell kialakítani. Valószínűleg, hogy ide a nagyon alapvető kicsi vasútállomás fog csak beférni. Ez egy annyira külvárosi rész, hogy szerintem ide simán el fog férni a távvezeték is, és akkor a villamos megállót is arrébb kell helyezni, és ide az R1-es vonatnak pedig be lehet építeni egy megállót, így van egy köztes átszálló pont. Ez tulajdonképpen itt a semmi közepén található Crescent Yardsnak a szélén, úgyhogy akkor ez a Crescent Edge lesz. Crescent Edge Station. Valamivel még a komfortot is javítjuk. Minden esetre ez egy plusz lehetőség arra, hogyha valaki szeretne átszállni a vasútról, akkor ezt meg tudja tenni. Most egyébként ezt is eléggé kevesen használják, úgyhogy szerintem akkor ebből is csinálunk valami változást, mind az R1, mind az R2 tekintetében, de az R2-t még egyébként jobban használják, de akkor ezt is átdolgozom, hogy ez meglegyen. Ja, és ez szerintem, amit én nem vettem észre, ez a cargo line lesz, csak ezt ilyen hülye jelölte. Na akkor az lesz, hogy a cargo line-t mondjuk szürkén jelenik meg, az tök jó. Minket úgysem érdekel nagyon ez a dolog, hogy merre mennek a cargo line-ok, csak ne okozzanak tumultus. Ami volt, az az, hogy volt egy ilyen körjárat, na most ezt szüntettem meg. Itt van a főpályaudvar, egyébként hát, hogyha nagyon akarnám, akkor ezt is át lehetne építeni, csak az a baj, hogy ez itt már annyira be van építve, hogy ezt inkább hagynám. De az biztos, hogy akkor az R1-es és az R2-es is kell, hogy találkozzon a főpályaudvaron. Az lenne a jó, hogyha a vasút a szerves része lenne a városnak. Igen, ez egyébként kínálja abszolút a kör alakú elrendezést, csak valami miatt ugye a körvonatok azok nem realisztikusak, úgyhogy akkor ezt úgy fogjuk megoldani, hogy itt Glade Hillnél és Glasgow-Ville-nél is meg fog jelenni a vasút, és akkor az R1 és az R2 meg különböző irányokba fog tudni menni. Ehhez akkor ide építem be a vágányt, úgy első körben, és szerintem én meg fogom építeni mindenhol a vasútállomásokat, ahol azt szükségesnek gondolom, és a későbbiekben majd ahogyan ezzel a várossal terjeszkedünk, ugye ez a város igazából most már csak epizód szereplő, hogyha be kell mutatnom valami olyan típusú tartalmat, ami Florához vagy Eurográdhoz nem illeszkedne, akkor azt itt fogom bemutatni. Nézzük ezt az új típusú 4-sávos utat, nem is néz ki annyira rosszul egyébként. Ide még ez pont el fog itten férni. Ide majd úgyis jöhet egy teljesen új lakónegyed. Hát egyenlőre maradunk a szintbeli kereszteződésnél,
Aztán, hogyha nagyon-nagyon nagy lenne a forgalom, akkor majd ezen lehet változtatni. Így, szépen. És akkor itt a Glade Hill és a Florence között is lehet egy vasútállomás. Ennek egyetlen egy feltétele van, hogy ezeket a távvezetékeket innét el kell takarítani, illetve a föld alá helyezni. Talán az a legjobb, hogyha a föld alá helyezzük. Benyomom a page down-t, és igazából ennyi, mert már ez kapcsolódik is. Ez egy nagyon praktikus dolog, ahogy ezt megoldották. Itt van a másik local train station, de ez ide nagy lesz, úgyhogy még a medium is kisebb. Szerintem mondjuk, hogyha ezt itt megcsináljuk, akkor ez egy vállalható kompromisszum. Most ugrik a majom a vízbe, de át tud menni a villamos a vasúton, vagy a vasút a villamoson, kinek hogyan tetszik, és akkor egy kettőt kéne most összekötni. Ez viszont már egy forgalmasabb út ahhoz, hogy ezt normálisan meg lehessen oldani. Egyelőre, mivel itt még nem épült ki lakónegyed, ezért ezt is lehet törölni. Ha itt a láb miatt nem tudunk átmenni. Itt jöhet magas vezetésben a dolog. És még igazából itt is. Kérdés az, hogy itt én föl tudom ezt emelni végig, csak azért nem, mert hogy ott van a hegy, nem baj, ledózeroljuk. Pontosabban nem is ledózeroljuk, hanem megépítem szintben. Hú, ez így nagyon ronda. Most már jó. Igen, ez így már mondjuk elfogadhatóbb. Hogy össze is van ez kötve. És akkor menjen ez még tovább. Biztos, hogy ide a Glasgow-ville-be is be lehet építeni még egy új megállót. Vannak, akik örülnek, vannak, akik nem. Egyelőre többen vannak, akik nem, de majd amikor használni fogjátok, akkor szerintem örülni fog a fejetek. Itt van a metrónak, a C-metrónak a vonala, ezzel nem lenne túl egészséges keveredni. Így aztán már metró, villamos és minden más is van. És ide kéne eljutni, hát ez csak alagúttal. És úgy alagúttal persze, hogy közben a metró alagút is itt van. Na tehát innét szép nyerni. Ha csak nem, ezt egyébként így is meg lehet oldani. Necces a dolog, de akár működhet is. Vagy azt mondjuk, hogy itt viszont már választhatjuk az alagutat, amire szintén problémázott elsőre, de most már minden rendben lesz. És akkor itt tudunk kijönni a földszínre. Ez lesz itt a Glasgow Station. Van átszállási lehetőség a villamosra is. És akkor még, hogyha még tovább tudunk menni, akkor próbáljuk meg valahogyan befogni Bradfordot is. Ez szerintem úgy fog működni, hogy ezt a benga nagy épületet arrébb helyezem. Tök jó lesz, a posta elszámoló központ itt is, különösen, hogy nem is működik. Itt be kell építeni egy ilyen kicsi szervízutat. Akár ezt az új típusút. És most ide jöhet a vasúti megálló. És itt kéne valahogy elmenni, félő, hogy nem fog megengedni ennyire éles kanyar, de éppek, hogy még megengedi. Itt már nem, de az nem számít, mert itt már tudunk erről másképpen is gondolkodni.
Azt hiszem ez a vonal ki fogja elégíteni a közlekedés mániámat. Sőt, hát rögtön 2 vonal is lesz. Most jó ideig lezártuk, de utána pedig megújult formában fog ez visszatérni. És akkor szerintem, hát nyugodtan lehet az egésznek a vége a repülőtér. És úgy látom, hogy mivel a francia típusú vasútállomásnak kisebb a fenntartási költsége, plusz nagyobb kapacitással is rendelkezik, akkor ezért ezt fogom ide építeni, és akkor ez lesz az R1-es vonalnak a vége, a kicsi repülőtér. Igen, ez egy olyan város, hogy van kicsi és nagy repülőterünk is egyszerre. Itt egyébként akár már meglevő vonalba is becsatlakozhatnék. Nem baj, menjen ez teljesen külön. Ez nekünk így is, és akkor most már csak Bradfordig kéne eljutni. Itt ezt nyugodtan teljesen föl is lehet emelni. Nem fog ez megsértődni. És ide majd még jöhet esetleg egy közbenső állomás, amikor ide már majd lakótelep fog kerülni. Vagy akármi más is. Még itt van egy utolsó probléma, ezt megoldani, és akkor ezzel készen is vagyunk. Indulhat az R1-es vonal, amint kijelöltem, és ez pedig akkor innét fog indulni a Central Core-ból, szépen körbe megy a városon, és akkor egészen a repülőtérig fog tartani. Sikerült végre kijelölni az R1-es vasútnak az új útvonalát, amely a belvárostól megy a kicsi repülőtérig, közben pedig azért érint pár fontos csomópontot. A későbbiekben majd még ezen lehet dolgozni, hogy hatékonyabb legyen a metró kapcsolat. Elnevezem az új megállókat. Itt van például a West Bradford Station, bár hát igazából Bradfordnak az egyetlen egy vasúti kapcsolata, úgyhogy nem is kell, hogy ez West legyen, simán lehet ez Bradford Station. Itt található a Glasgow Hill. Ide majd még bőven be lehet építkezni, illetve van még egy új megálló, ahol már is 14 utas várakozik, ez jó. Növeljük is a komfortérzetet, illetve ide rögtön már be is lehet építkezni. Azt gondolom, hogy jöhetnek a medium density housingok simán, és ez pedig akkor a Glasgow Hill Station lesz, ugye a déli részén található ez. Itt valami történt a 6-os villamossal, gondolom az, hogy megint megakadt. Nem baj, úgyis ezt át kell helyezni, hogy közelebb legyen a vasútállomáshoz a megálló, mert akkor legalább már annak a környezetét is kialakítjuk, és az az érdekes, hogy nem nagyon rántotta meg a költségvetést, ez a nagy vasútépítés, mert úgy tűnik, hogy most már megint erre a 219 000-re visszaállt, itt az új típusú vasút, 3-an már föl is szálltak, nyilván ez majd ennél csak több lesz. Ez az, amit egyébként egy ingyenes frissítéssel kaptunk, és egészen jól néz ki, de kevésbé elővárosi jellegű. Itt viszont szerintem mindenképpen ez így nem lesz jó nekünk, hogy így ezek gátolják egymást, úgyhogy akkor ide. Most a 6-os az idéglenesen le fog állni, de akkor én ide beépítek egy felüljárót. Végre most már úgyis ki lehet lőni ezeket a megállókat, ha nincsen alatta sín,
a City Skylines egynek egy komoly problémája volt, hogyha eldózeroltad alatta a sínt, akkor utána nem tudtad egészen addig kijelölni a villamos megállót, amíg vissza nem építetted azt. Hát ez egy agyrém volt, de szerencsére most már ez is megoldódott. Valószínűleg, hogy már itt is el kell kezdenünk fölfele tendálódni, mert máskülönben ez nem fog menni. De így már egészen jó. Most jöhet vissza a villamos. Így akkor már tudnak majd közlekedni, és hogyha ide be tudok építeni egy lehajtót, ami ugye csak arra kell, hogy a gyalogosok föl tudjanak mászni, akkor mehet ez a történet ide magas vezetésbe is, és akkor így már van a Glasgow Hill Stationhöz is egy közvetlen kapcsolat. Nos, ez volt az első vasútvonal, de akkor tegyük helyre már a másodikat is, mert hogy vannak még kiszolgálatlan létesítmények, így például ez az Element Station, ez az új vonal, illetve itt tudnak egymással találkozni is. Hát akkor ez azt jelenti, hogy ez sokkal rövidebb lesz, ez a 2-es számú vonal, mint az 1-es, viszont van még itt egy lehetőség, ez sincsen igazán kiszolgálva. Ez a rész, tehát ide a Woodside Beachre még be lehet építeni egy vasúti megállót. És akkor utána tovább tud menni erre a Stonehill Station felé. Ez egy kisebb profilú vasút lesz, de szerintem tud ez működni ugyanúgy. Annyi, hogy azért a tereprendezésről ne feledkezzünk meg. De be lehet építeni a Medium Train Station-t is. Rögtön örülnek is neki. És akkor itt még kalandos úton vissza kéne találni ebbe az irányba. Nem akarom, hogy ilyen vakon végződjön a dolog. Illetve esetleg, mivel itt kialakultak irodák, még ide is be lehet építeni egy vasúti megálló, de nyilván akkor ide már abszolút csak a kicsit. Itt elég brutális szintkülönbséget kell megoldani, de elvileg a dolog az működhet. Amire persze én azt mondom, hogy elvileg működik, az majd mindjárt kiderül, hogy a gyakorlatban is működik-e. Már jelzi, hogy nem tetszik neki a rendszer. Mert elég nagy szintkülönbséget kell tényleg áthidalni. Hát ez sikerült. Nem volt egyszerű, de sikerült. És akkor innét indulhat is. Indulhatna a 2-es számú vonat. De még itt egy apró átkötést meg kell építeni. Ugye van rögtön 2 közös megállója is. Ez talán maradhat ezzel a színnel is. Meg is van az R2-es vonal, de most egyébként az jutott eszembe, hogy el lehetne ezeket máshogy is nevezni. Oké, az R1-es az legyen a Community Line.
Az R2-es pedig akkor legyen a Garden Line, mivel ez úgyis ilyen kertvárosias részeken megy. Jó, már 113-an használják a Community Line, ez már egészen jó. A végére hagytam még két nagy durranást a japán épületek közül, ezek pedig a japán iroda épületek. Ugye iroda épületeket leszámítva a francia pekket nem igazán láthattunk, felhőkarcolókat pedig annál kevésbé. Nekem van egy olyan érzésem, hogy ezeket majd az észak-amerikai csomagra tartogatják, viszont van nekünk 2 darab signature buildingünk, az egyik ez a sushi restaurant, a másik pedig ez a főhadiszállás, a Shiranui Shimbun Head Office névre hallgat. Ahhoz persze, hogy ezt megépíthessük, teljesíteni kell azt a feltételt, hogy legalább 5 rádió antennánk legyen, viszont vannak ezek az új japán típusú rádió antennák, hát elég jó a városnak a lefedettsége, de azért persze mindig lehet rajta mit javítani, úgyhogy mindenképpen ide is megépítem, tulajdonképpen ide a nagy repülőtérhez is jöhet egy, ide is jöhet egy, és Forest Hillhez pedig azért, mert majd a későbbiekben itt úgyis lakónegyedek lesznek. Így akkor most már meg tudjuk építeni a 2-es számú japán signature buildinget is. Úgy nézem, hogy ez a nagyobb, a sushi restaurant, és ez a kisebb. A kisebbet ide az Old Yardside-hoz le is rakom. Kicsit megfazonírozom a környezetét, bár olyan nagyon nem fogom túltolni a dolgot. Viszont abból a szempontból tök jó lesz ez, hogy pénzt fog nekünk jelenteni. Nézzük csak ezeket a zsebparkokat, illetve még hogyha ide be tudnék építkezni, az tök jó lenne. Mondjuk egy ilyen mini parkkal. Csak így a maga egyszerűségében is jó lesz. Itt még ez tulajdonképpen, hogyha úgy nézem, akkor elvileg ki is lehet terjeszteni. Ennek a felhatóságát. Nézzünk akkor különböző asztalokat, székeket ide. Úgy látom, hogy különösen a UK-jel jöttek új propok, de most nem ezeket szeretném megépíteni, hanem inkább akkor maradjunk ennél a hagyományosnál. És egy-két gázmelegítő, nehogy megfázzanak, akik kiülnek enni, inni ide az iroda árnyékába, ja, és Move It módot pedig nem telepítettem föl, akkor majd arról is gondoskodni kell a későbbiekben. Építsünk be ide még 2 ilyen High Density Office-t. Egyébként nem néz ki rosszul, féltem tőle, hogy az, hogy ennyire elaprózódik a forma, az nem fog jól kinézni, de nem néz ki rosszul. Ide ezt mindenképpen még lecserélném valami értelmesebbre, normálisabbra, akár ez lehet egy kisebb parkolóház, vagy hogyha elfér, akkor a nagyobb is, de a nagyobb az nem fog elférni, tehát maradunk a kicsinél, és ide is jöhet még egy High Density Office, hogy lassan-lassan faragjuk le a veszteségeinket. Ez egyszer, ezt az Old Yardside-ot pedig a későbbiekben majd lehet még bővíteni, az irodisták kapjanak némi komfortot. Ez a Broad Street pedig gyakorlatilag teljesen fölösleges, hogy itt van. Ide is épülhetnek
irodák. Valamilyen szintű kereslet azért mutatkozik ezekre az épületekre is. Megnézzük, mi történik, hogyha bekeverjük. Most egy picit várni kell, amíg ez helyreáll. Ezt még mindig nem tudták ezek szerint frissíteni. Jó, de nem is így jelenik meg. Jó, akkor szerintem maradunk a japán épületeknél. Jók lesznek azok. Jó, tehát akkor most már megvan az első japán signature building, ami a főhadiszállást jelenti. A másikat, a sushi éttermet viszont egy jóval jelentősebb helyre szánnám, mégpedig ide, valahova, a partra. Ehhez az kell, hogy egy picikét kibővítjük a partot, persze nem szabad vadulni, csak ilyen finoman, és akkor ide tud lekerülni majd ez az épület, amint lesz neki elegendő helye. Mindig azt mondja, hogy vízben van, de most már jó lesz. Eléggé jelentőségteljes, ahogyan itt áll. És akkor ezt még itt körbe lehet venni sétáló utcával. Látom, hogy az úgy nagyjából szegélyesen épült meg. Ilyen esetben inkább jobban kiterjesztem a partot, és akkor a későbbiekben majd ezt lehet úgyis visszaszedni. Gyere, kis szenny! Sikerült. Ezt itt visszaszedjük. És akkor úgy lesz megépítve, hogy ez teljesen csak ez az épület sajátított ki, még egy picit ebből az öböl részből. Ennek a susisnak itt protekciója van, mondjuk jó sok pénzt is hozott, mert most már 200 000 alatt található a veszteségünk. És akkor ennek a résznek már tényleg a záró akkordjaként javítsuk még egy kicsit a közlekedést. Már itt most a gyalogos közlekedésre gondolok. Beépítek ide még egy ilyen gyalogos hidat. Egy ilyen kis csavarintással. És úgy látom, hogy egyébként, hogyha nagyon akarnám, akkor itt tudnék még kisajátítani területeket. A kérdés, hogy nagyon akarjam-e. Szerintem most akarni fogom, bár ez félő, hogy ennek következtében majd ez eléggé árvízveszélyes terület lesz, de hát ez már szerintem majd a jövőnek a problémája legyen. És ezzel
a két böhöm nagy irodával most már csak 175 ezres. A veszteségünk, hogyha így folytatjuk az iroda építéseket, akkor a jövőben reménykedhetünk abba, hogy teljesen el fog tűnni a veszteségünk. Köszönöm szépen akkor a szíves figyelmeteket. Ez volt a heti City Skylines 2 tartalom. Most 2 hét szünetre vonulunk, már ami a City Skylines-os tartalmakat illeti, és alapvetően nem lesz se szerdai szimulációk, se pénteki stratégiák 2 hétig. Ezen a héten még igen, de december 23-a és január 5-e között én is pihenek, feltöltődök, ami nem azt jelenti, hogy egyáltalán nem lesznek videók, mert lesz karácsonyi és szilveszteri meglepetés videó is, de nem ilyen sűrűséggel fogjátok látni a különböző videókat, mint egyébként szoktátok, és akkor utána január 6-ától már visszatérünk majd a rendes régi kerékvágásba. Mindenkinek kellemes karácsonyi készülődést kívánok, és szerdán egy vadonatúj és nagyon izgalmas, illetve egyedi szerdai szimulációs játékkal találkozunk. City Skylines 2 tartalommal pedig legközelebb január 6-án, akkor már az új várost fogjuk építeni. Sziasztok!